Két év szünet után idén újra füsttel telítődött meg, és jókedvtől volt hangos Székesfehérvár. Megrendezték ugyanis a lecsófőző vigasságot. Szombaton családok, baráti társaságok és munkahelyi közösségek csapatai gyűltek össze az ország minden részéből, hogy főzés mellett beszélgessenek és jól érezzék magukat. Ismét több száz üstben rotyogott a lecsó, és a nap végére az is kiderült, ki lesz 2022-ben a lecsó király. De nem csak a lecsó király fejére került korona, új gazdára talált a program ötletgazdája, Sipos József előtt tisztelegve a Sipi Emlékkupa, és díjazták a legdekoratívabb főzőhelyet is. A résztvevők szerint különleges hangulata van ennek a rendezvénynek, és azért jönnek évről évre, hogy a barátaikkal, ismerőseikkel együtt lehessenek. Kollegális csapat, tehát kollégák vagyunk, de ezen belül azért barátok is, és hát nagyon szeretünk így egy kicsit lazulni, együtt lenni, ez az emberi értékekről szól ilyenkor, egy kicsit a barátkozásról. Idén is gyereket a magasba mottóval indult rekorddöntési kísérlet, amelyhez Székesfehérvár is csatlakozott. Ez az ötödik év, hogy megrendezi ezt a programot a Széna Egyesület városunkban. Fehérvárról csak nem 600-an regisztráltak, de minden bizonnyal ennél sokkal többen eljöttek az Zicsiligeti eseményre. Maga a program egyébként szerte az országban megmozgatta a családokat, hiszen mindenhol pontban 11 órakor emelték a gyerkőcöket a levegőbe. Az egész Magyarország területéről kb. 32 település csatlakozott, és csatlakoztak még Felvidékről, Erdélyből és a Vajdaságból is települések, úgyhogy a 10 000 fő fölötti létszámot várnak a szervezők így közösen. Le kellett most adnunk az adatokat, és majd összesíteni fogják, és az alapítványnak az oldalán lesznek fönt a végső eredmények. Cintányíros Cudarvilág címmel szervezett a Vörösmarty Színház évadnyitó mulatságot. A közönséget számos izgalmas program várt a szombaton. Aki a kulisszatitkokra volt kíváncsi, az a művészekkel együtt vezetett formában az egész épületet, a pincétől a padlásig végigjárhatta. A színház épületében egy selfie pontot is kialakítottak, ahol jelmezben fotózkodhattak az érdeklődők, valamint többféle zenés műsor is várta a teátrumhoz látogatókat. Az intézmény igazgatója hangsúlyozza, a Székesfehérvári Színház a közösség színháza, és a társulat is szívesen hozza össze a környékben élőket, nem csak az előadások alkalmával. Minden évben, amikor a koronázási szertartás játékot elkezdtük, akkor mindig előtte a Latinovics Zoltán előadásában felhangzott Ady Endrének Int és az őrzőközt című verse, és abban van egy sor, ami úgy szól, hogy az élet él és élni akar. És ez tulajdonképpen a mai napnak is lehet a mottója. Az élet él és élni akar. Covid ide, Covid oda. Energiaárak ide, energiaárak oda. Az emberek élnek és élni szeretnének, és szeretnek élni. Szeretnek élni, szeretnek enni, szeretnek inni, szeretnek jókedvűek lenni. Ez a nap tulajdonképpen erről szól. A 17. Székesfehérvári Sárkányhajó Fesztivál részeként Nebuló Kupa diák sárkányhajó versenyt, valamint egyetemi regatta bajnoki döntőt rendeztek a Csónakázó tavon pénteken. Az egyetemi regatta sárkányhajó bajnokság döntőjében az Eötvös Loránd Tudományegyetem, a Budapesti Műszaki Egyetem, a Győri Széchenyi István Egyetem és a Pécsi Tudományegyetem hajósai mérték össze erejüket. A verseny végén mind a 200, mind pedig a 2000 méteren a PTL csapata örülhetett a győzelemnek. Mészáros Attila, a polgármester örömét fejezte ki, hogy Székesfehérváron immár hagyománnyá váltak a Sárkányhajó Fesztivál keretében megvalósuló versenyek. Pénteken délelőtt mintegy 500 általános iskolás és középiskolás versenyzett nagy örömmel és lelkesedéssel. Délután az egyetemi bajnokság döntője volt 4 csapattal, a szombaté pedig a vegyes csapatoknak a napja lesz majd. Nagyon sokan fognak majd érkezni ide családi napra is, hiszen nyilván ez a többségében családok is érkeznek. Úgyhogy nagyon örülünk neki, és nagy öröm ez, hogy ez a sportág is meghonosodik a városunkban, hiszen nyilván itt egy ideális helyszín a belvárostól néhány méterre.